Végtelen szeretettel és szűnni nem akaró lelkesedéssel üdvözlök mindenkit a Mobil Arena YouTube csatornáján. Rapid tesztünk lesz. Az előttem elhelyezkedő dobozból már kiszedett Galaxy S26 Ultra van a kezemben, ami hát első ránézésre is pont ugyanúgy néz ki, mint a tavalyi modell, és igazából ez a rapid teszt, ez főleg arról fog szólni, hogy hát mennyit változott a tavalyi modellhez képest, ami hát véletlenül pont van nálam szintén, de nem egy összehasonlító, hanem csak így utalunk rá. Ha szeretnétek összehasonlítót a két készülékről, akkor írjátok meg kommentben, ahogy mondani szokás mindenféle videós tartalmaknál, mert igazából van bennem lendület a tekintetben, hogy esetleg egy ilyen nagyon direkt összehasonlítást is tegyünk, de ez az anyag, ez elsősorban standalone az S26 Ultrával fog szólni. Na most az első jó hírem, hogy az ára nem változott a tavalyhoz képest, ami azt jelenti, hogy Magyarországon 600 000 forintba kerül, 12 GB RAM-mal és 256 GB belső tárhellyel. Ha viszont a nagyobb tárhelyeset vennéd meg, akkor már drágább, mint amennyi tavaly kértek érte. Az 1 terás az már majdnem 800 000 forint, illetve hát konkrétan 1000 forint hiány, szóval mondhatjuk azt, hogy ennyi. És abban már 16 GB RAM van, hát halleluja, kellett mint egy falat kenyér, de mindenképpen az van, hogy az alapmodell az ugyanannyiba kerül, mint tavaly. Na most a Samsungnál egy picit azt éreztük az idei évben, hogy hát nem feltétlenül most ők az innováció élharcosai, tehát nem tőlük jönnek ki a legújabb technológiák, viszont mégis az van, hogy a Galaxy S26 Ultra tud olyat, amit senki más nem. Egyrészt tud olyat, amit már évek óta tud, és senki más nem, hogy van benne S Pen. Ezzel kapcsolatban is van változás, de a másik az ugye nyilván az adatvédelmi kijelző, amit magyarul kicsit hülye hangzik, de a privacy display az így teljesen egyértelmű, hogy mire utal, úgyhogy az egy olyan új funkció, ami mindenképpen érdekes, már csak azért is, mert pro és kontra is lehet mellette, illetve ellene érvelni. Na, de kezdjük onnan, hogy kialakítás. Hát az van, hogy ez nagyon hasonló a tavalyihoz. A különbséget, ha kívülről nézed, akkor a lekerekítéseknek az íve a készülékek sarkán adja, itt jóval inkább ívesek a sarkok. Másrészt a hátsó kamerasziget emelvényre való felpakolása, illetve az anyaghasználat, ami most titánról visszaváltott alumíniumra, miközben ugye alumíniumra váltott titánra korábban az S24-nél, mert hogy akkoriban váltott az Apple is titánra, csak ők mondjuk rozsdamentes acélra váltottak, az Apple visszaváltott szintén alumíniumra, és akkor a Samsung is visszaváltott alumíniumra. Hát ez abból a szempontból kicsit vicces, hogy amikor titánra váltottak, elmondták, az miért jó, most amikor visszaváltanak alumíniumra, akkor amikor azt mondják el, hogy az miért jó. Szóval hát mondhatjuk azt, hogy majdnem, hogy mindegy. Ők ugye azt mondják, hogy ez könnyebb, meg kicsit egyszerűbb megmunkálni. Hát a könnyebbség az kemény 4 g, a méretek pedig hát nagyjából azonosak, és hát az van, hogy szerintem nem baj, hogyha egy széria ragaszkodik a saját formavilágához, és nem változtatják évről évre, mint amit csinálnak sokszor a kínai gyártók. Ez egy nagyon egyértelműen láthatóan S26 Ultra, illetve valamilyen Galaxy S Ultra, és ennek az az eredménye, hogy a gombok, meg a kezelőszervek azok mind ugyanott vannak, mint eddig megszoktuk, nincs rajta extra gomb, meg AI gomb, meg kameragomb, meg semmi ilyesmi, hanem ez a szokásos kialakítás. És mondanám, hogy egy szokásos kijelző van rajta, de ez nem igaz. Méretben, felbontásban ugyanaz, ugye 6,9 hüvelykes, és jó nagy felbontása van. 1440x3120 pixeles a felbontás, de ez még mindig egy 8 bites kijelző, ami most egy kicsit azért ciki. Egy LTPO AMOLED panelről beszélünk egyébként, 120 Hz-es maximális képfrissítéssel, és ugye nagy kérdés volt, hogy milyen lesz a fénysűrűség, márpedig az alacsonyabb, mint tavaly, és ennek az az oka, hogy ebbe bekerült ez az adatvédelmi kijelző feature, ez a privacy display, ami egy teljesen új dolog, és nekem volt egy picit olyan érzésem, hogy a Samsung adott választ valamire, amit nem kérdezett senki, mert ugye ők arra adtak választ, hogy ha téged nagyon zavar az, hogy valaki nézegeti a telefonodat, aki melletted ül, akkor mostantól nem kell, hogy nézegesse, illetve nézegeteti, csak nem fog rajta látni semmit, mert hogy így el tudják maszkolni a kijelzőt olyan módon, hogy csak szemből lehessen látni. Ezt úgy csinálják, hogy fel vannak osztva a képpontok kétféle típusú pixelre, az egyik hagyományos, amit eddig is láttál bárhol, mások pedig olyan mint hogyha kapnék picike kis gyűrűt maga köré, ami azt jelenti, hogy csak szemből nézve látszik, és amikor te bekapcsolod az adatvédelmi kijelzést, ezt a privacy módot, akkor lekapcsolja azokat a pixeleket, amik mellett nincsen gyűrű, és csak azokat fogod látni, azok világítanak, amik mellett van, vagyis oldalról nem lesz látható a kijelződ, csak szemből. Ez ugye két dolgot jelent. Egyrészt drasztikusan csökken a fénysűrűsége, majd a felére esik vissza. Másrészt pedig csökken a felbontása is, hiszen ugye a pixelek fele az eltűnik a süllyesztőben. Tehát ez nem feltétlenül tesz jót a képminőségnek, de
igazából azon, hogy ez egy döntés kérdése, akarod, nem akarod, illetve hát ami nagyon jó benne, hogy lehet paraméterezni, hogy bizonyos alkalmazásoknál akarod, meg bizonyos értesítéseknél akarod csak egy részét lemaszkoltatni a kijelzőnek, azt is meg tudja csinálni, és ilyen szempontból ez nagyon-nagyon hasznos. Ugyanakkor viszont van egy olyan kompromisszum vele, hogy egyébként is csak 480 Hz-es a PWM, de még azzal, hogy ugye ilyen kicsit ilyen Pentime Matrixra emlékeztető formációt vesz fel a kijelző pixel sűrűség, vagy pixel halmaza, ezért aztán vannak olyanok, akiket így szemileg is zavar ez a dolog, tehát hogy nem érzik komfortosnak, még akkor sem a Galaxy S26 Ultra kijelzőjét nézegetni, hogyha nincsen rajta bekapcsolva a Privacy Display, és ez okoz némi fejtörés most a Samsungnak, mert egy csomó ember vissza akarja küldeni a telefont, miután tapasztalta ezt a szemfáradásos dolgot, a Samsung meg inkább azt mondja, hogy ne küldj vissza, inkább adok pénzt, tehát hogy ez nem feltétlenül sikerült tökéletesen. Én azt mondom, hogy ez egy nagyon jó ötlet, ugyanakkor azt is érzem, hogy ennek az ötletnek ez az első generációja, tehát hogy lehet, hogy a következő modellben ez jóval szofisztikáltabban lesz megoldva, és jóval kevésbé fogja fárasztani azoknak a szemét, akik erre érzékenyek, de jelen pillanatban ez egy ilyen vagy-vagy dolog, vagy teljesen rendben vagy vele, és akkor örömmel használod, vagy pedig nagyon zavar téged, és akkor teljesen mindegy, mit csinálsz, ez zavarni is fog. Na, úgyhogy ezt kell tudnotok a kijelzőről. Hardveresen van egy Snapdragon 8 Elite Gen 5, ami ugye a Qualcommnak a legfrissebb, legerősebb, legcsúcsabb chipsete, és még ugye ez most egy For Galaxy Edition, két dolgot jelent, egyrészt egy ilyen elkülönített batchben készül, tehát hogy nem keverik össze más gyártók számára szánt ugyanilyen chipsetekkel, nem tudom ennek mi az értelme, másrészt viszont 140 Hz-en magasabb a CPU-ban az órajelek száma, vagy a száma, hát frekvenciája, ami igazából nem azt nem szoroz, tehát hogyha ráküldesz ilyen sebességteszteket, akkor 3-5%-a magasabb pontszámot érsz el, de így a mindennapi életben nem fogsz ebből tapasztalni semmit, már csak azért sem, mert hogyha megterheled rendesen, akkor ez is melegszik, ha melegszik, akkor visszaskáláz, és akkor gyakorlatilag ugyanazt a teljesítményt fogja tudni hosszú távon hozni, mint akárki más, de mindegy, érdemes volt ráírni a dobozra, meg mégiscsak van egy ilyen exkluzívás szaga a dolognak, úgyhogy ezt kell tudni a hardware-ről. Ami a szoftvert illeti, és ez ugye sokkal lényegesebb aspektus, ezen a telefonon debütált a One UI 8.5, ami a Samsungnak a rendszerének a legfrissebb kiadása, és a helyzet az, hogy továbbra is az az általános elgondolásunk, hogy a One UI az egyik legkiforrottabb, legkicsiszoltabb, legjobban optimalizált androidos kezelőfelület, vagy köntös, amit nagyon sok éve reszelgetnek, nagyon sok kis apró, kellemes gesztus és funkció van benne, és vannak benne olyan dolgok is, amiről nem is gondolnád, hogy milyen hasznos, hogy benne van-e tudja. Ugye most például arról van szó, hogy meg fogja kapni nagyon hamarosan a QuickShare, az AirDrop funkciókat is, vagy az AirDrop kompatibilitást is majd iPhone-okkal is tud adatot cserélni, ami tök hasznos. Másrészt pedig például benne van a DeX, ami vezeték nélkül is megy, és a Dexen is frissítettek, mert most már több ablakos, illetve több asztalos nézetet is tud, szóval, hogy tényleg van egy csomó apróság benne, amit nagyon lehet szeretni, és amit én különösen kedvelek ebbe az egészbe, hogy ugye nincs telefonolva mindenféle bloatware-rel, viszont ugye a Samsungnak van saját alkalmazásboltja, ez a Galaxy Store, ha fölmész, akkor rengeteg nagyon hasznos alkalmazást tudsz letölteni, mint amilyen a Goodlock, ami hát ugye további testszapotósági dolgokat ad a kezedbe, de innen lehet letölteni azt a Camera Assistant segédszoftvert is, ami megnyitja a lehetőségét annak, hogy 24 megapixeles tudjál fotózni. Szóval, hogy ez a Samsung szerintem nagyon kedvesen, finoman adagolja a saját szoftveres fejlesztéseit, nem tolja az arcodba, de ha mégis szükséged van rá, akkor el tudod érni, és tényleg nagyon sokféle módon lehet paraméterezni a készüléknek a működését, meg a kialakítását, és abszolút testre lehet szabni, és nagyon jó van optimalizálva, nagyon gördülékeny, gyors, minden a helyén van, szóval, hogy ez egy jó rendszer. Hát ugye nyilván az van, hogy én beszélhetek itt ilyen apró szoftveres kis trükkökről, meg változtatásokról, amik az előző One UI-hoz képest történtek, de ugye Samsung szerint ugye a legnagyobb változás mindig az AI kapcsán van, és ezt most is elmondták, van egy csomó új funkció, például az, hogy most már szöveges prompttal is tudsz fényképeket utólag módosítani. Ez mondjuk speciál működik magyarul, ami egy nagy meglepetés volt a számomra, mert közben meg az van, hogy a Samsung Galaxy AI-nak a nyelvi támogatása az még mindig csak a nagy nyelvekre korlátozódik,
plusz svéd, amit nem tudjuk, hogy miért került bele, de benne van, de ugye magyarul például nem tud, és ez egy elég nagy versenyhátrány kezd lenni azokban a régiókban, ahol ugye más konkurens, főleg kínai gyártók simán hozzák a kisebb nyelvi supportot is, mint amilyen a Xiaomi, a Honor vagy a Vivo. A Samsung ezzel szemben még mindig csak a legnagyobb nyelveket szolgálja ki, miközben az a Galaxy AI megoldás, ami mögötte van, és a vizuális, illetve a nyelvi trükköket is meg tudja oldani, az kifejezetten magas színvonalú és nagyon jól fejlődött, és egészen ügyes. Szóval, hogy például, hogyha a fotót akarsz rajta editálgatni, akkor meglepően jó eredményeket fog hozni, és nem lesz annyira cringe az eredmény, mint amit esetleg mondjuk egy Xiaomi-val tapasztalsz, de a magyar nyelv hiánya az egy nagy tőrdöfés a Samsung számára itt ezen a piacon. Na, kamera, hát igen. Ez egy furcsa helyzet. Nagyon sokáig azt mondtuk, hogy a Samsung, ha nem is feltétlenül mindig a legjobb kamerás mobilt csinálta az aktuális Ultra szempontjából, de az egyik legjobb ilyen point and shoot telefont azt most már évek óta ők rakják le az asztalra, ami azt jelenti, hogy bármikor fotózol egyet, az nagy valószínűséggel jó kép lesz, és nem kell különösen állítgatnod. Ez most is így van, de most már nincsenek ezzel egyedül. Tehát, hogy nem csak az, hogy az Apple ezt szintén tudja majdnem, hogy évtizedek óta, hanem most már azért felnőtt ehhez a képességhez a Honor, a Xiaomi vagy a Vivo is, nem is beszélve a Huawei-ről, csak hát ugye nekik más problémáik vannak. Tehát, hogy ez az előny, ez kvázi elolvadt a Samsungnak, miközben ezek az említett más gyártók, ezek viszont hát szenzorban, meg algoritmusban, meg zoomban, meg egyéb extra funkciókban, ami a kamerát érinti, hát egy csomó olyan dolgot tudnak, amit a Galaxy S26 Ultra nem. De változtattak a kamerarendszeren. Ez alapvetően ugye van itt 4 szenzorunk hátul, az ultraszéles ugyanaz, mint tavaly, és a 3-szoros optikai zoom is ugyanaz, mint tavaly, és hadd legyek emiatt egy picit mérges, mert ez egy 10 megapixeles szenzor, évek óta hurcolja magával a Samsung, nem csak az Ultrán, hanem a többi telefonján is, és hát eljárt fölött az idő, azt lehet érezni, ez az összes tesztfotó és tesztvideó bizonyítja. Ugyanakkor viszont hozzápiszkáltak a főkamerához, de ott ugye alapvetően csak annyit csináltak, hogy a rekeszt kicsit megnyitották, és f/1.4-es, amitől ugye több fény megy be rajta, és ez jobb esélye fotókat eredményez, viszont cserébe, hát mélységélességben nem biztos, hogy olyan ügyes. A másik, amin változtattak, az a zoom szenzor, ami ugye a továbbra is 50 megapixeles szenzor, de most megfordították a periszkópos zoomnak a sorrendjét. Ugye eddig úgy volt, hogy ahol ránéztél a kamera nyílásra, ez egy négyszögletes alakú nyílás volt, mert ahogy bement a fény, rögtön ráesett a prizmára, az eldobta 90 fokba oldalra, és ebbe a 90 fokos oldalra haladó fénybe rakták be a lencséket, és a végén ült a szenzor, ami felfogta a fényt. Ezt most megfordították, most az van, hogy stackelték a lencséket egymás fölé, elég jól össze is tolták, és miután a lencséken átmegy a fény, utána kap egy prizmát, és aztán van ott a szenzor, ami jóval helytakarékosabb megoldás, viszont attól, hogy ilyen kisebb helyre kellett beszórni a lencséket, emiatt a telemakró funkciók egy kicsit csorbultak, a korábbi modellel 26 centről lehetett éles képet lőni 5-szörös zoommal, most viszont már el kell menni fél méterre. Hát valamiért, viszont cserébe ugye több fény jut erre a szenzorra is, ami szintén jót tesz az esti fotók és videók minőségének. És akkor térjünk rá a konkrét minőségekre. Ugye az van, hogy a főkamera 200 megapixel, abban nem érdemes fotózni, 50-ben már nem rossz. Ha akarsz 24-et, ami nem egy rossz középérték, akkor ugye le kell töltse hozzá egy külön alkalmazást, de aztán fogja tudni. 12 megapixel, ami a tök default, abban igazából nappal korrekt képeket csinálsz, csak egy picit laposak. Tehát, hogy nem elég dinamikus, nincs elég mélysége, egy picit ennél többet vártunk volna, szóval egy picit ilyen kicsit fakó, kicsit laposak lesznek a gépek, de egyébként nem tudok belekötni, tehát a színhőmérséklet is rendben van, a vonalélesség is rendben van, csak valahogy így a teltsége hiányzik, meg így a dinamikája. Az ultraszéles kamera az ugyanaz, mint tavaly, az egy ilyen középjó ultraszéles kamera, van ennél jobb a piacon, 120 fokos látószöge van, és egyébként nappal főleg, este viszont már nagyon kijönnek a képhibák, főleg a képek szélein. A 3-szoros zoom, hát ugye arra mondtuk, hogy az nem teljesen kurrens, és ez látszik is a képek eredményén, vagy minőségén, és a 2-szeres szenzorzoomnál is az volt az érzésem, hogy egy picit lehetne ügyesebb az algoritmus, ha ennyi kamera van át, ugyan valamit rakjon belőle össze, de egy picit azt lehetett érezni, hogy ez jószerűen egy kroppolás, viszont az 5-szörös zoom az kifejezetten jó, olyannyira, hogy benne van a lehetőség abban is, hogyha 10-szeresre fölmész, akkor nappali körülmények között még mindig nagyon rendes képeket fogsz kapni. Úgyhogy egy kicsit ilyen felemás az érzésem. Főkamerára azt mondom, hogy rendben van, 5-szörös zoomra azt mondom, hogy rendben van, a másik kettő meg ilyen átlagos.
És nem is véletlen, hogy a hitelesnek tartott DxOMark listáján a Galaxy S26 Ultra most csak a 18. helyet csípte meg, miközben korábban ott volt a top 5, top 10-es mezőnyben, szóval lehet érezni, hogy egy picit kéne fejlődnie, de cserébe, amiben viszont jobb lett, az az esti képessége, mert hogyha lemegy a nap és sötétben fotózol, akkor főkamerával, meg az 5-szörös zoommal is elég jó képeket tudsz csinálni, és ha átváltasz videóra, akkor azért van egy-két olyan újdonság, ami fontos. Az egyik az, hogy van benne APV kodek, ami a Samsungnak a válasza az Apple ProRes-re, csak egy picit hatékonyabb így tömörítési szempontból, ugyanakkor minőséget nem áldoz fel ennek oltárán, de ez azoknak fontos, akik profi célokra használják a kamerát, és ugye nagyon sok utómunkát csinálnak vele. Tehát ez mondjuk az emberiség 0,2%-át érinti. Ugyanakkor viszont, ami mindenkit érint, hogy sötétben sokkal jobbak a videós képességei, mint eddig, ami azt jelenti, hogy ha főkamerával dolgozol, akkor sokkal kevésbé bántják az ilyen szemből érkező fények, és kevésbé lesz hullámzó a fókusz, ami ugye minden telefonnak egy standard hibája. Az ultraszélessel már ne videózzál inkább este, a háromszoros zoom is elég bizonytalan, de az ötszörös sem mindig elég jó vagy, de ott viszont azért tényleg azon, hogy hullámzik a fókusz, hogyha mozogsz vele. Tehát azt mondom, hogy főkamerával esti környezetben is egészen jó videókat lehet csinálni, és kifejezetten jó a stabilizáció, és ami még kifejezetten jó az a lencseváltás, tehát hogy szinte alig veszed észre, hogy egyik szenzorral átváltottál a másikra, ebben a Samsung egyébként sem volt rossz a korábbi években sem, most egy picit talán még finomabban történik, mint eddig. Viszont ami szerintem még ennél is egy jó pofább dolog, az ugye a horizontal lock, ez vízszintes zárnak van fordítva magyarul. A horizontal lock az azt csinálja, hogy te ezt bekapcsolod, és akkor ha valamilyen mozgó dolgot fotózol, videózol, miközben mész mellette, és össze-vissza inog a telefon a kezedben, akkor is a végeredmény egy stabil dolog lesz, mert hogy úgy kroppolgatja a képet, hogy csak ez a vízszintes dolog legyen, és ugye a kroppolgatással együtt forgatja is ezt a képet, és ennek nagyon jó eredménye van, ráadásul ez QHD felbontásban is elérhető. Ha lassított felvételt akarsz, akkor 4K 120, ami szintén korrekt, szóval a videós fronton ez mindig egy rendben levő telefon, ráadásul ugye kapott egy-két extrát is, szóval én nem írnám le egyáltalán a kamerás fronton ezt a Galaxy S26 Ultrát, de megértem azt, hogy nagyon sokan többet vártak ettől, pláne azok, akik látták, hogy az utóbbi időben a Vivo meg a Xiaomi mit csinál ugyanezen a területen. Na és akkor fekete leves, ugye akkumulátor, 5000 mAh-nál vagyunk továbbra is lítium-ion technológiával. Nagyon mindenki azt várta, hogy a Samsung az idei évben már szintén bevezeti a szilícium karbont, mint amit mindenki más kínai gyártó megcsinált, hogy ne ragadjanak le 5000 mAh-ra, hanem ugyanebben a méretben lehessen 6000 meg 7000 mAh-ás telepeket berakni, sőt most már 8000 meg 8500 mAh-ról is van szó. Ehhez képest ez még mindig az 5000 mAh-ás telep. Most az egyetlen dolog, ami kihúzza valamennyire a Samsungot ebből a csávából, az az, hogy nagyon van optimalizálva a szoftver a hardwarehez, ennek pedig az az eredménye, hogy kifejezetten jó a fogyasztása a készüléknek, vagyis egy dolgos munkanapot ki tudsz vele húzni, tehát nem kell aggódjál a töltő miatt. És ami viszont egy jó hír, hogy a töltési sebességetek felnyomták, ami azt jelenti, hogy most már 60 wattot tud vezetéken, és 22,5 wattot tud vezeték nélkül. Ez mindenképpen több, mint amit eddig tudott, és ezzel gyakorlatilag azt lehet mondani, hogy egy teljes töltési idő zsinóron 45 percre csökken, 50%-ot bele tudsz nyomni 15 perc alatt, szóval, hogy ez már az az élhető kategória, ráadásul nem kell hozzá valami saját spéci töltőfej, sima PD töltővel ezt meg tudja ugrani ezt a dolgot, szóval ilyen szempontból viszont legalább látjuk az előrelépést. Na, és akkor összegezzünk. Ugye az van, hogy itt van egy alapvetően kiváló telefon, aminek vannak olyan tulajdonságai, amit más nem tud kínálni, ugye ilyen az S Pen, ilyen a DeX, vagy ilyen a Privacy Display, de a Privacy Display az egy ilyen véleményes dolog, valakinek bejön, valakinek nem. Az S Penre meg a DeX-re viszont nincs panaszunk, tehát akinek az kell, az ultrát fog venni és kész. Viszont, hogyha azt nézem, hogy mennyit fejlődött az előtt modellhez képest, akkor hát igazából itt reszeltek egy kicsit, ott reszeltek egy kicsit, picit nyomatták a töltési időt, egy picit gyorsabb lett a hardware, bekerült ugye a privacy display, most vagy szereted, vagy nem, de összességében azért nagyon szőrmentén nyúltak hozzá ez a telefonhoz, aminek az az eredménye, hogy hát most jelen pillanatban azt gondolom, hogyha egy nagyon hasonló tudású gépre vágysz, és kell neked az S Pen is, meg kell neked a DeX is, meg pár ilyen egyéb Samsungos trükk, akkor vegyed meg a tavalyi modellt, a Galaxy S25 Ultrának az ára már szépen lement, legalább 100 000 forintra olcsóbb, mint a friss, de lehet, hogy kicsit többel is, szóval, hogy és az egy teljesen kúrens telefon, ráadásul ugye arra is 7 éves szoftver támogatás volt, abból még 6 év biztos, hogy hátra van, szóval olyan sokat nem vesztesz vele, viszont nyersz egy csomó pénzt, ami a zsebedbe marad, szóval, hogy szerintem lehet, hogy azt érdemesen megvenni. Ha meg a privacy display-t annyira szeretnéd, akkor tegyél egy fóliát, azt el van intézve, de alapvetően tényleg az van, hogy
Az, hogy évről évre fejlesztünk újabb meg újabb csúcsmodelleket, az most már nagyon régóta látszik, hogy az egy kicsit erőltetett. Mert hogy a tavalyi modell is teljesen jó, sőt, igazából még a tavaly előtti modell is teljesen jó, és ez látszik az iPhone-nál is, látszik a Samsung csúcsmodelleknél is. A kínaiaknál csak azért nem mondom, hogy annyira látszik, mert ők így csak az utóbbi pár éve jöttek fel annyira, hogy már tényleg ne kelljen megvenni a következőt, de tényleg az van, hogy nehéz kitalálni új dolgokat, nehéz kitalálni olyan dolgokat, amik még nem voltak, nehéz azt mondani, hogy ez mennyivel sokkal jobb, mint az előző készülék, ezért aztán most már főleg a Samsungnál, főleg a szoftveres trükkök vannak előtérbe helyezve, főleg az AI funkciók. Szóval azt mondom, hogy ha a puszta hardveres dolgait nézzük, a kialakítását, a minőségét, a kijelzőjét, a kamerás képességeit, meg az akkumulátorát, akkor igazából a tavalyi modell is boldog leszel. Nagyon kevés érv szól amellett, hogy a tavalyi S25 Ultrát S26 Ultrára cseréld le, ha pedig most akarsz először Ultrát venni, akkor is érdemes elgondolkodnod azon, hogy kell neked az új modell, amikor még a régi is a piacon van rá rengeteg támogatás, és jelentősen kevesebb pénzre meg tudod vásárolni. Úgyhogy mi azt várjuk, hogy ennek is majd szépen csökken az ára, illetve hát nyilván minden ilyen Samsung csúcsmodellre elmondjuk, hogy a Samsung rengetegféle módon próbál különböző kedvezményekkel és akciókkal vásárlókat toborozni. Ugye egyrészt a szolgáltatói kínálatokba ez a modell mindenhol bekerül, és természetesen a szolgáltatói ajánlatok sokszor csábítóbbak, mint a kártyafüggetlen megoldások, illetve a Samsungnál vannak mindenféle kuponos programok, meg member programok, aminek a segítségével további kedvezményeket össze lehet gerebézni, és akkor lejjebb lehet verni ezt az árat, és el lehet érni mondjuk azt az árszintet, amennyire már mondjuk a Xiaomi 17 Ultrát veszel, és akkor már elgondolkodhatsz, hogy neked kell ez az ökoszisztéma, meg az operációs rendszer, meg ez a fajta kijelző, meg az S Pen, és megéri ugyanannyi pénzért inkább ezt venni, még akkor is, hogyha mondjuk a másik telefonban nagyobb az akkumulátor, de teli árán nézve ez a telefon egy kicsit kevesebbet nyújt annál, mint amire számítottunk volna egy év elteltével a Galaxy S25 Ultra után. Na, úgyhogy ez a verdikt. Van egy részletes tesztünk a mobilarénán, tele van tesztfotókkal, meg tesztvideókkal, meg méréseredményekkel, meg egyéb agymenésekkel, úgyhogy azt nyugodtan kattints meg, olvasd el, hogyha többet szeretnél tudni a készülékről. Ha pedig úgy gondolod, hogy ez nem volt egy haszontalan videó, és még néznél ilyeneket, akkor itt az óriási lehetőség, hogy feliratkozz erre a csatornára, és akkor nem maradsz rá a következőkben érkező tartalmakról sem. És itt a végén még egyszer felhívom a figyelmet arra az esetőségre, hogy egyébként képes vagyok arra, hogy összehasonlítsam jóval alaposabban az S25 Ultrát az S26 Ultrával, de írjátok meg, hogy ezt igénylitek-e, mert ha igen, akkor nekiállok, és lesz egy olyan videó is. Most viszont ezt bezárom, köszönöm szépen a figyelmet, találkozunk nagyon hamarosan, addig is minden jót kívánok, sziasztok!